Argentína. Mi jut elsőre eszünkbe róla? Természetesen a tangó, Maradona, Messi, Éva Peron és esetleg sajnos a kábítószerkereskedelem. De mi jut eszébe Radics Tamásnak, aki már kétszer is járt a hatalmas kalandokkal teli országban? Nekem mindenféleképpen a léptékek, hogy mennyire más Dél-Amerikában egy ekkora országban lenni. A Föld egyik legnagyobb ország, azt hiszem a 8. a sorban, Magyarország 30-szor férne el benne, és ehhez képest csak a lakossága 50 millió főt nem éri el. És hatalmas kiterjedési területek vannak, akár a földrajzi egységeire gondolok, tehát mondjuk mekkora Patagónia benne, mekkorák a pampák, a nedves vagy a száraz pampák részek, mekkora város, például Buenos Aires, az Iguazú vízesés, milyen óriási kiterjedésű és fantasztikus. Tehát a léptékek azok, amelyek Argentínában biztos, hogy megfogják az embert. Tehát, hogyha ott eltölt egy kis időt, és mozog abba a hatalmas országba, akkor azt észre fogja venni. Olyan sűrűn mennek a belföldi repülőjáratok, mint hogyha térségi buszjáratokkal mennénk. Tehát kb. Óránként el lehet repülni Iguazúba, vagy akár le lehet repülni Tűzföldre, vagy a patagóniai részekre. Megdöbbentő az egész. A városalapítás 400. évfordulójára építették az obeliszket, és a világ legnagyobb sugárútja közepén áll. 22 sáv van, amely itt megy, nem lehet egyszerre átmenni a sugárúton, tehát nincs olyan, hogy végig teli zöld, tehát, hogy itt elmész a közepéig, malmozol, átmész a másik részére, ez csak egy sáv. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 2 külön a buszoknak itt belül, és aztán egy kis zöld sziget, itt az obeliszk, és a másik oldal megint. Ha valaki esetleg Instagramon vagy Facebookon a Gangsta Zolit követi, nem tudom miért, de ne adj Isten, ő most pont kint van, és folyamatosan jelentkezik be Argentínából, a Boca stadionból, keresztül ment ezen az utcán, és felvette, tehát le van videózva, hogy mennyi idő alatt tud itt átsétálni. Erről szól az egész poszt. Tényleg meghatározó, és azt szokták mondani Buenos Airesben, ugye, hogyha nem tudunk átmenni, simán lazíthatunk. Én itt úgy voltam, ilyen akkora esőzés volt, hogy hát bőrigáztam, amíg átmentem ezen a 22 sávon körülbelül. Metró van, busz is van, ezek mind nagyon jól működnek itt, de azért Buenos Aires, itt van egy városnéző túra, amit én állítottam össze, 24 kilométer. Annyit sétálunk egy nap, amíg a fontosabb dolgokat megnézzük Buenos Airesbe. Tehát a nagyon nagy túra, ilyen léptékek vannak a városba, ezek a történelmi nevezetességek. Az ország méretének és változatosságának köszönhetően Tamás 3 előadást is szentel Argentínának Világjáró című ismeretterjesztő úti sorozatában. Ez alkalommal elsősorban a fővárosról mesélt az érdeklődőknek. Általában több dolgot csináltam kint. Egyszer csak azért mentem, hogy az Aconcagua környékén és az Andok környékén legyek, illetve Mendozába, amely az argentin boroknak a hazája és az olívaültetvényeknek a hazája. A másik alkalom, az pedig hát munka kapcsán kerültem ki, mint túravezető, és akkor Argentínának a nevesebb részeit, azt így az utasokkal együtt bejártam. Tehát, hogy nem csak Buenos Aires, amely az ország fővárosa, hanem az Iguazú vízesés környékén is voltunk, ott átmentünk Brazíliába, a brazil oldalra is, oda nagyon egyszerű átjutni. Aztán voltunk a patagóniai részeken, ott Patagónia, mivel egy ilyen történelmi földrajzi tájegység, ezért Chile-be is átnyúlik egy-egy része, tehát a chilei részeken is voltam. Voltam a világ legdélebbibb fekvésű városában, Ushuaiában, ez Tűzföldnek a fővárosa, ami szintén Argentínához tartozik, szóval így keresztül Kassul végül is be lett járva az ország, tehát a fontosabb részei, ezért a mai előadásnak is éppen ez a címe, hogy keresztben Kassul Argentínában. Buenos Aires lakossága az agglomerációval együtt körülbelül 15-16 millió fő. A Vöröspalota, vagy hát Pirospalotának is lehet nevezni, ez volt egykoron
a gyarmati országrésznek a központja. Most itt főleg ilyen politikai fogadások vannak, tehát amikor meg kell mutatni, meg kell jelenni, stb. Illetve múzeumként is működik egy rész. Itt, amit el szoktak mondani, az az, hogy a színe honnan van, mert hogy állítólag bikavérrel, meg ökörvérrel keverték be az ilyen messzes anyagot, mert azt vették észre, hogy az esővel szemben így ellenállóbb lesz. Úgyhogy ilyen piros színű festéseket igazából több helyen is alkalmaztak, de csak itt ennél az épületnél tartották meg. Tehát ez az 1700-as évek, 1800-as évek, amiről most így nagyjából beszélünk, itt maradt meg, és hát ezzel a épülettel szemben, itt a szobor talpazatánál van egy érdekes dolog. Ez az a tér Buenos Airesen belül, ahol általában a tiltakozások, felvonulások szoktak zajlani, és hát amit itt láttunk, ez a Covid-dal kapcsolatos, tehát azok a Buenos Aires-i családok, akik elvesztették a Covid-ban valamelyik családtagjukat, nekik állítanak emléket ezek a kövek, rá vannak írva az emberek nevei. Argentína igazából mindenkinek való, tehát hogy annyi mindent tud adni az az ország, hogy mindenki megtalálja a számítását. Nyilván költséges dolog. Tehát az, hogy egy tengeren túli repülőjegyet az ember kifizessen, az hát 300 000 forinttól kezdődik kb. És kb. 1 millióig kitolódhat. Főleg, hogyha még a belföldi járatoknál is kell repülni, de tényleg, tehát aki marcon a sziklamászonnak, patagóniai gránittornyok, hogyha már meghallja ezt a kifejezést, hogy patagóniai gránittornyok, már elkezd izzadni a tenyere, és már azon kattog az ember, hogy fog ott mászni a tükörsima gránit sziklafalakon. Ha valaki a gasztró iránt érdeklődik, akkor Mendozába, ha elmegy, kiváló malbekeket kóstolhat, ott vannak az olívaültetvények, az argentin sztékek, a húsok, ezeknek mind hatalmas kultúrája van. Ha valakit a bevándorlás világa fog meg, tehát az 1920-as évektől kezdve a 60-as évekig bezáródó történelmi szelet, ami végül is Buenos Airesnek a második fellendülését hozta, azokkal a gyönyörű, klasszicista épületekkel, ami itt akár Pesten is megtalálható, az is megtalálja a számítását. Ha valaki a világ legszebb vízesését szeretné nézni, akkor pedig Iguazúra fog menni. Szóval igazából mindenki meg tudja találni tényleg, tehát hogy világ, tehát nagyon olyan gyönyörű dolgokat lehet itt látni, amihez elég úgymond csak Argentínáig eljönni. Tudjuk, hogy ez egy óriási ország nyilván, de ennyi elegendő, hogy nagyon sok szép dolgot lásson az ember, és olyat tapasztaljon. Egyrészt a dél-amerikai feelinget egy picit meg lehet tapasztalni, bár ez nem teljesen igaz, mert Argentína a legeurópaibb dél-amerikai ország, a sok bevándorló miatt. Mindenki kb. Európa valamely országából származik, például a hotel tulajdonosunk, vagy aki a recepciós volt a hotelünkben, ő Lengyelországból jött. De vannak horvátok, van vagy 30 000-es magyarság Buenos Airesben, tehát jelentős magyar népesség is van ezen a helyen. Hát amivel számolni kell az az, hogy anyagilag azért a repülőjegy a legdrágább dolog, az élelmiszerárak nagyon elszálltak, tehát egy vacsora az simán egy 30-40-50 $ köbö érték, vagy ennyi értékű peso, amit erre rá kell szánni, és kiszámíthatatlan abból a szempontból, hogy az infláció szinte mindennapos. Tehát elmegyünk egy hónapos útra, és már teljesen máshogy váltják a dollárt pezóra, vagy az eurót pezóra. És hát úgy érdemes ide eljönni, hogyha nem egy hétre jön az ember, hanem hosszabb időt itt tölt. Hogyha itt el tudna tölteni egy 2-3 hetet, az már kezdésnek jó. Argentína nem csak a legek, a Malbec és a mate országa, hanem a tangóé és a focié is. A tangó Buenos Aires La Boca nevű kerületéből hódította meg a világot, ott egyébként ma is táncolják az utcán az emberek. Azt azonban kevesen tudják, hogy nem csak a koreográfia, de a dalok szövege is a nő és a férfi intim kapcsolatáról szól.
mivel a tangó fővárosában vagyunk, ezért a fő tereknél, vagy a nagyobb, jelentősebb tereknél Buenos Airesben jellemző az, hogy van egy kis rádió, vagy valamiből zene szól, és akkor itt szépen a fiatal ember felkéri a hölgyeket a téren, és lehet táncolni és tangózni velük. Ugye a tangónak a hazájában járunk. Ha valaki nem tud tangózni, akkor csak így megforgatja egy picit. De tök jó volt, mert nem kért el pénzt érte meg ilyesmi, hanem csak így ilyen kis jókedv gyanánt ez így működött, és ez jellemző egyébként az egész városra. Még lesz szó a tangóról, majd a Boca negyed kapcsán. Maradona kultusz nagyon durva. Tehát itt nem focit néznek az emberek, itt a focival kelnek, meg együtt élnek vele, tehát itt nem is lehet olyat mondani, hogy valakit nem érdekel a foci. Hát azonnal kivégzik, szerintem. Együtt élnek vele, itt úgy mennek a stadionokba az emberek a focira, hogy a meccs kezdet előtt 3-4 órával, és szertartásszerűen egy sztékes kiflit elfogyasztanak, isznak valamilyen bort, megnézik a foci múzeumot, a világbajnoki serlegeket, és aztán bemennek a nagyon nagy hangulatú stadionokba, és szurkolnak a valamilyen csapatnak. Dél-Amerikának nincs jó híre, ami a közbiztonságot illeti, de Argentína, állítja Tamás, a legbiztonságosabb ország a térségben, ahol szeretik és várják a turistákat, és vigyáznak is rájuk.